családom, akik itt éltek, mert mi a nagy család, mi még a régi modell voltunk, a nagyszülőkkel együtt éltünk, és a nagyszüleimnek nagyon-nagyon jó szomszéd, a szüleimnek is nagyon jó szomszéda volt a Bóna család, illetve a Buga családot szemben laktak, és mindketten ugye tanítók voltak. Én csak azt hallottam a szüleimtől, hogy a Bóna tanítóbácsi tanította meg őket írni, olvasni. Állítom, hogy ő tanította meg őket a betűvetésre, illetve a betű szeretetére és az olvasás szeretetére, és az én szüleim tovább képezték magukat életük folyamán, és nagyon nagy kezdet ez egy gyerek életében, úgy gondolom, és a Bónáékra, az egész családra csak felnézni lehetett. Az én szüleim, illetve a nagyszüleim családi, baráti viszonyt ápoltak, jó szomszédi viszonyt ápoltak, szuperlatívuszokban beszélt róla a család, mindig a Bóna családról. Sárika néni, édesanyám, a dédnagymama, édesanyám kolléganője volt a rendelőben. Sárika néni egy nagyon jó kolléganő volt, aranyos volt, jópofa volt, őt is nagyon-nagyon szerettük. Én erről a családról csak jókat tudok mondani. Én Hunyadi utca 2 szám alatt laktam, és a tanulók odajöttek hozzánk papírból, kreppapírból, meg szaloncukor papírból fűzéreket csináltunk, ilyen virágfűzéreket, és földíszítettük az iskolát, mikor Sándornak volt. Hát az olyan gyönyörű volt, és úgy örült a rektor úr, meg mi is annyira szerettük, hát őnek, senki más tanítónak nem csináltunk ilyen ünnepséget, csak neki. És olyan jó szeretetben nevelt bennünket, tanított, oktatott, és olyan jó volt hozzánk, hogy én csak nagyon-nagyon jól tudok róla mondani. Itt van az aláírása, hogy én 5.-6. osztályban hozzájártam. A Miklósiak szerették, és csak jól tudok róla mondani. Én ismertem a családot, ebbe az utcába éltek, mikor az iskolából el kellett neki költözni, de nem messze tőlünk költöztek, tehát tisztességes, rendes embereket neveltek is, és nagyon szeretném, hogyha ez végig kísérne az egész családot, és hogyha sikerülne a győzelem. A miklósi cigányság annak köszönheti az akkori tanítóknak, hogy egy se analfabéta. 7. osztályos koromban, mikor 7. osztályban jártam, akkor tanított, mert ő a 7. meg a 8. tanította. Nekem semmi problémám nem volt vele. Jó szóval, szelíd emberke volt. Az iskoláimat a 8 általánosig itt végeztem, és én is jártam a Bóna tanító úrnak az iskolájába, az osztályába. Én 49-50-ben jártam oda, akkor még az én iskolai bizonyítványomban be volt írva, hogy a református egyháznak az iskolája. Én is itt jártam iskolába, szintén jártam oda a Bóna iskolába, ők ott laktak helyileg, és mi csak inkább a szünetbe, amire tehát a Bóna tanár úr vigyázott mi ránk, mikor kint voltunk a szünetre, és úgy, ahogy a párom mondta, hogy a romokon voltunk állandóan, és bizony nagyon szigorúan vette azt, hogy tessék lejönni, és az, hogy vert volna, vagy valakit is bántalmazott volna, olyan nem létezett. Ez a család 74 éve a baráti köröm. Temetés, esküvő. A család itt van eltemetve Szigetszent Miklóson, és jönnek látogatóba ide. A fiam Dunabarsányban lakik, és összejár a családdal. Nincs náluk vállás. Vallásosak, nincs vita, nincs veszekedés. Olyan köztiszteletbe álló emberek, amiket csak keresni kell messziről. És ezek után, amiket elmeséltem a Bóna családról, nagyon boldog vagyok, hogy hónapokkal ezelőtt összehozott a sors Bóna Zolival, és nagyon boldog vagyok, és maximálisan kampányolok mellette, és kívánom, hogy nyerjen ezen a választáson. Csak egyet tudok mondani, hajrá Bóna Zoli, hajrá Szigetszent Miklós!